Észrevetted már, hogy elég csak néhány másodpercre felállnod a kanapéról, és kész, a macskád már ott is van, mintha a ház igazi tulajdonosa lenne. Sokan hiszik, hogy ez hiszti, féltékenység vagy puszta véletlen, de a valóság ennél sokkal mélyebb. Amikor a macskád pontosan elfoglalja a helyet, ahol az imént ültél, nem csupán a kényelem vonzza, egy csendes üzenetet próbál küldeni neked. Az ő kis világában az a pont még mindig őrzi az illatodat, a tested melegét, sőt még az energiád lenyomatát is, mintha azt mondaná, itt érzem a jelenlétedet, és itt biztonságban vagyok. Ez az egyszerű gesztus rengeteget elárul arról, hogyan építik a macskák a kötődést, és hogyan alakítják ki azt, amit érzelmi teritoriumnak nevezünk. A legérdekesebb, hogy ennek semmi köze a birtoklási vágyhoz, sokkal inkább a bizalomhoz. Azért fekszik oda, ahol te voltál, mert számára az a hely a te helyed a világban. A helyé, akit ő választott. És pontosan ebben rejlik a jelentése ennek a hétköznapi, mégis mély érzelmeket hordozó viselkedésnek. A mai videóban megérted, mit akar üzenni a macskád, amikor elfoglalja a helyed. Mit árul el ez kettőtök kapcsolatáról, és mikor jelezheti azt, hogy valami nincs rendben. Ami elsőre csak egy aranyos szokásnak tűnik, valójában egy érzelmi párbeszéd, amit a legtöbb gazdi soha nem tanult meg meghallani. Az ősrégi ösztön a viselkedés mögött teritorium, illat és biztonság. Amikor a macskád elfoglalja a helyet, ahol az imént voltál, egy több ezer éves ösztönt követ, mielőtt kanapépartnerek lettek volna, a macskák magányos vadászok voltak. Számukra minden egyes területrész a biztonságot, a táplálékot és a túlélést jelentette. Ezért az, hogy lefekszik egy olyan pontra, amely tele van a te illatoddal, sokkal több, mint egy kedves gesztus. Ez a természetes jelölési és kötődési viselkedés része. Az emberi illat a macskák számára az egyik legerősebb kommunikációs jel. Nem csak az arcodról vagy a hangodról ismer meg, hanem a bőröd és a ruháid egyedi illatáról is. Amikor ráfekszik a helyedre, az illatát összekeveri a tiéddel, és létrehoz egyfajta közös biztonsági zónát. Ez a macskanyelv finom módja annak, hogy azt mondja, ez a hely a miénk. Itt semmi rossz nem történik. Állatorvosok és viselkedés szakértők szerint ez a szokás segít csökkenteni a macska stresszét. Mintha a tested hátrahagyna egy nyomot a nyugalomból, amit ő keres, hogy megnyugodjon. Ezért nem ritka, hogy a macska elfoglalja a gazdi párnáját, a számítógékszéket, vagy pontosan azt a helyet, ahol te ültél. A megmaradt meleg és az illat ugyanazt a biztonságérzetet aktiválja az agyában, mint amikor kölyökként az anyja mellett aludt. Szóval legközelebb, amikor a macskád átveszi a helyed, ne gondold, hogy elkényeztetett vagy akaratos, valójában egy ősi ösztönt ismétel, azt, hogy megjelölje, ami fontos számára, és biztonságban érezze magát annál, akit szeret. Az érzelmi jelentés többre vágyik, mint a helyed. A jelenlétedre vágyik, amikor a macskád elfoglalja azt a helyet, ahol te ültél, nem csak a meleget vagy a kényelmet keresi. Azt próbálja meg, hogy közel maradjon hozzád akkor is, ha éppen nem vagy ott. Számára az a pont továbbra is hordozza a jelenlétedet. Az illatodat, az érintésed nyomát, a közös együttlét láthatatlan lenyomatát a macskanyelven, a közelség bizalmat jelent. Ők mesterien figyelik a környezetet, és jól tudják, hogy az a hely, ahol te általában tartózkodsz, biztonságos zóna, oda lefeküdni csendes módja annak, hogy azt mondja, ott akarok lenni, ahol te vagy, még ha most nem is vagy itt. Ez egy finom, ragaszkodó gesztus, ez a viselkedés kapcsolódik ahhoz is, amit a szakértők párhuzamos kötődésnek neveznek, amikor a macskának nincs szüksége közvetlen érintésre ahhoz, hogy kimutassa a szeretetét, ő a jelenléted, a közösen használt tér és az illatod által kapcsolódik. Ezért sok macska szívesebben fekszik arra a székre, ahol a gazdi ült, vagy alszik a használt ruháidon, ez nem hiányosság, hanem bizalom. Azt akarja érezni, hogy továbbra is része vagy a világának, még a távolléted pillanataiban is, és pontosan ezért szép ez a gesztus, a macska nem követel semmit tőled. Emlékeztet arra, hogy ugyanannak az érzelmi teritoriumnak vagytok a részei, míg te csak egy elfoglalt kanapét látsz, ő azt a helyet látja, ahol a kettőtök közötti kötelék csendben erősödik.
amikor a gesztus figyelmeztető jellé válik. Szorongás, hiányérzet vagy környezeti stressz nem mindig jelenti a helyed elfoglalása, a nyugodt ragaszkodást néha ez egy halk segélykiáltás. Amikor a macska túl gyakran teszi ezt, minden alkalommal azonnal a helyedre ugrik, ahogy felállsz, vagy nyugtalanná válik, ha leemeled onnan, az már a szorongás jele lehet. A macskák hihetetlenül érzékenyek a változásokra. Egy apró rutinváltás, egy új illat, vagy ha a gazdi hosszabb ideig távol van, mindez érzelmileg kibillentheti őket. Ilyenkor a te helyed, az illatoddal és a meleggel egyfajta érzelmi menedékké válik, amelyhez menekülnek, ha bizonytalanságot éreznek. Állatorvosok és a macskaviselkedéssel foglalkozó szakértők arra figyelmeztetnek, hogy ez a fajta túlzott ragaszkodás akár szeparációs szorongással is összefügghet. Egyre gyakoribb jelenség a benti macskáknál. Ilyenkor a gazdi jelenlététől függ a biztonságérzetük, a túl sok nyávogás, a gyakori elbújás, az alomtálcán kívüli pisilés vagy az étvágy változása mind kísérhetik ezt a viselkedést. De nyugalom! Ez nem azt jelenti, hogy a macskád elkényeztetett, csupán próbálja kiegyensúlyozni a saját érzelmi világát. A lényeg az, hogy figyeld a körülményeket. Ha a viselkedés más stresszjelekkel társul, itt az idő lépni. Gazdagítsd a környezetét, tartsd tiszteletben a ritmusát, és teremts számára kiszámítható napi rutint. Mert a macska számára a te helyed nem egyszerűen egy kanapé. Az a pont, ahol úgy érzi, hogy a világ rendben van, és ha túlságosan elkezd ragaszkodni ehhez a ponthoz, az azt jelenti, hogy valami benne újra egyensúlyra vágyik. Hogyan reagálj helyesen? Erősítsd a köteléket anélkül, hogy fokoznád a stresszt. Amikor a macskád elfoglalja a helyedet, a legfontosabb nem az, hogy megakadályozd ezt a viselkedést, hanem hogy megértsd, mit próbál üzenni, és kiegyensúlyozottan reagálj. Ha arra a pontra fekszik, ahol előtte ültél, azt a bizalom jelének tekintsd, ne tolakodásnak. A legjobb, ha tiszteletben tartod ezt a pillanatot. Beszélj hozzá nyugodt hangon, simogasd meg, ha engedi, és kerüld a hirtelen elmozdítást. A macskák nagyon rosszul reagálnak a büntetésre vagy az elutasításra. Ha úgy mozdítod el, hogy nem érted a viselkedése okát, azt bizalomvesztésként élheti meg. Ugyanakkor, ha mindig megengeded neki, és nem kínálsz más kényelmes lehetőséget, az túlzott függőséget alakíthat ki. A cél a középút megtalálása. Elfogadni, de finoman tanítani is. Segíthetsz neki azzal, ha a pihenőhelyére teszel egy ruhadarabot, amin a te illatod van, vagy ha a szokásos helyet közelében alakítasz ki számára egy kényelmes fekhelyet. Így továbbra is érezheti a közelségedet anélkül, hogy mindig a helyedért versenyeznie kellene. Ez segít abban, hogy ez a viselkedés egészséges kötődési rituálévá váljon. A mindennapi játék, a környezet gazdagítása és a közös idő eltöltése szintén fontos. Minél nagyobb érzelmi biztonságot érez a macskád, annál kevésbé lesz szüksége arra, hogy rátegye a mancsát a helyedre, csak hogy biztosnak érezze magát. Mert a végén nem a fizikai hely érdekes számára, hanem az érzés, ami ott van. A melegség, az illatod és az a nyugalom, amit csak melletted talál meg. Mit akar valójában üzenni a macskád, amikor elfoglalja a helyedet? A végén, amikor a macskád elfoglalja a helyedet, ő valójában nem kér semmit, hanem kommunikál csendesen, mégis mély jelentéssel azt üzeni: bízom benned, itt, ahol te voltál, biztonságban érzem magam. A macskák finom gesztusokkal fejezik ki a szeretetet, nem fognak átölelni, és nem ugranak mindig az öletbe, de mindent keresnek, ami téged jelent. A kanapét, ami még őrzi a melegedet, az ágyat, amelyben ott marad az illatod, a széket, amelyen csak percekig ültél. Ezekben az apróságokban építik fel a kötődést, egy olyan kapcsolatot, amely nem szavakon, hanem jelenléten alapul. Amikor elfoglalja a helyed, ő valójában azt a részedet keresi, amely otthonossá teszi számára a világot. És talán közben tanít is valamit a szeretetről, hogy néha elég csak közel lenni. Szóval amikor legközelebb meglátod, hogy pontosan azon a helyen fekszik, ahol te voltál, ne birtoklásnak lásd. Gondolj rá úgy, mint egy csendes emlékeztetőre. Te vagy a menedéke, az ő világában a te helyed a legbiztonságosabb hely, ami létezik.
Ha szereted megfejteni ezeket a titokzatos gesztusokat, és még mélyebb kapcsolatot szeretnél kialakítani a macskáddal, iratkozz fel a csatornára és kapcsold be az értesítéseket.